Köszönöm az eddigi figyelmet. Én tulajdonképpen egy utolsó kis rövid történettel hagy egészítsem ki az eddig elhangzottakat, illetve, hogy mondtam korábban, ha van kérdés, arra próbálok válaszolni, és szívesen megteszem. De itt ugye, Viktorral beszélgettünk itt a pozsonyi csatáról, hogy nem annyira sokat hallottunk annak idején felőle, és ezzel kapcsolatban hagy osszak meg egy történetet veletek, mert valahogy rímel arra, amiről eddig is igyekeztem beszélni, hogyan őrizzük az emlékeinket, hogyan tudjuk továbbadni, és hogy ez mennyire eltér attól, ami normális lenne. És most nem az itt ülőkre gondolok, hanem úgy általában, ami a társadalmat illeti. Én újságíróként dolgoztam, és egy időben volt szerencsém olyan helyekre eljutni, tudósítóként, ahol a magyar katonák különböző missziókban vettek részt. És ilyen hely volt Afganisztán, ahol ugye néhány évig ilyen tartományi újjáépítési csapatban dolgoztak magyar katonák Észak-Afganisztánban. És ott történt az eset, ami utólag én már ezen jót tudok nevetni, meg igazából viccesnek is gondolom, akkor nem tűnt annak, viszont rávilágít arra a borzasztó különbségre, amit sokszor megérünk, megtapasztalunk, meg amit panaszként föl szoktunk hozni, hogy nálunk ez hogyan működik, és hogyan működik más népeknél. Ez a történet, amit röviden elmondok, ez Észak-Afganisztánban Polihúri mellett volt egy kiképző tábor, amit amerikai és magyar tisztek irányítottak. Ugye az volt a feladat, hogy afgánokból kellett volna kiképezni reguláris hadsereget, ez teljesen nyilvánvaló, hogy nem is fog, soha nem ment és nem is fog menni, egész másképp harcolnak ők, de ez volt ott a NATO által megszabott utasítás. Én ott pár napot töltöttem, és ennek a tábornak a parancsnok egy amerikai ezredes volt. Egy színesbőrű, 2 méter magas, úgy tényleg, mint egy élsportoló, egy kosárlabda a sztár úgy nézett ki, és ő volt ennek a parancsnoka, és amikor mi oda kerültünk, volt egy vacsora, ismerkedtünk, tehát ott lehetett beszélgetni a magyar tisztekkel, meg az amerikai tisztekkel, és nagyon hamar kiderült, hogy ez az amerikai ezredes, ez civilben egyébként történész. Tehát ő történelemmel foglalkozik. És hát amikor kiderült, hogy mind a kettőnket erősen érdekel a történelem, akkor elkezdtünk beszélgetni. És most arról jutott eszembe, hogy említettük a pozsonyi csatát. Ugyanis én életemben először a pozsonyi csatáról ettől az amerikai ezredestől hallottam. Tehát nagyon bizarr módon indult a társalgás, mert mondta, hogy hát ő nagyon-nagyon szereti a magyar katonákat, mert a magyar katonák nagyon kötelességtudóak, profik, és tényleg, meg hát eleve hát a pozsonyi csata, ez fantasztikus. És kellemetlen helyzetbe kerültem. Én erősen kellemetlen helyzetbe kerültem, így kutattam az agyamból, hogy a Battle of Pressburg úgy mondja angol, és hát én gondolkoztam rajta, hogy igen, tehát én azt gondoltam magamról, hogy a magyar hadtörténelmet viszonylag jól ismerem, de elbizonytalanodtam, és visszakérdeztem, hogy szerintem ő tudja rosszul, hogy Battle of Pressburg ilyen nem nagyon volt. Nem hitte el a dolgot, és megkínált pár sörrel. Tehát úgy gondolta, hogy ezt a görcsöt, ezt oldjuk föl, és nyilván csak nem akarok, a szerénység révén nem akarok beszélni róla, mert ez tényleg egy akkora győzelem volt. De tényleg megkérdeztem, hogy most nem mintha nem emlékeznék rá, de hogy segítsen egy picit, hogy mi történt. És a 2 méter magas színesbőrű amerikai ezredes elmesélte nekem az afgán hegyek között, hogy 907-ben Árpád vezér és a magyar haderők hogyan verték szét az Egyesült Bajor, Frank, nyugati hadsereget. És elég szürreális volt a dolog, én történelem szakot végeztem, és nem állt össze a kép. Tehát tudják, van az, amikor csak beugranak a dolgok, de itt nem. És látta rajtam, és tényleg egy idő után megkérdezte, hogy tényleg nem jut eszedbe? Mondom, azért nem jut eszembe, mert mi nem tanultunk erről, és egy picit bizonytalan vagyok, hogy ezt most elhiggyem ezt a dolgot, mert szerintem egy történelem könyvbe, vagy a történelmi tanulmányok során erről lett volna szó. De megígértem neki, hogy utána fogok nézni. És a helyzet az, hogy tényleg eszembe jutott az, hogy mi erről az időszakról mit tanultunk. Tehát a honmentő háború, ugye ezek, amit korábban kalandozó hadjáratoknak hívtak, tehát a magyar törzseknek a minden égtáj felé folytatott hadjáratai, több mint 50 hadjáratról beszélünk,
Árpád és utódainak a honbiztosító hadjáratai, ezeket ugye korábban tény, hogy volt némi rabló célzata is a dolognak, végig pusztították Európát. Több mint 50 hadjárat ez a korszak, amiről beszélünk. És tényleg az ugrott be, hogy erről az időszakról történelemszakon kettő darab évszámot tanítanak. Két csatát tanítanak erről az időszakról. Nem tudom, a jobb emlékezettel bírók számára az Augsburg és Merseburg. Tehát, hogy a magyar hadtörténelem legfényesebb időszakáról, ahol tényleg a nyugati egyházi fejezés szerint ez a Isten óvjon minket a magyarok nyilaitól. Tehát, ahol elvárták bennünket. Abból sikerült a magyar felsőoktatásban történelemszakon két vereséget tanítani, egy olyan időszakból, ahol tulajdonképpen egész Európa a magyar törzsektől retteg. Mondván, hogy az nem érdekes ami az a része, hanem hogy mi, hogyan ér véget a történet. És a legfájóbb az, hogy egyébként valóban a pozsonyi csata teljes mértékben hosszú-hosszú évtizedekig hiányzott a magyar oktatási rendszerből. És azzal rímel össze, és azzal függ össze, hogy egy olyan néppel, amely néppel csak a vereségeit, a kudarcait tudatosítják, és folyamatosan csak ezekkel szembesítik, abból semmilyen egészséges lelkület nem születik. Nem is született, tehát ezen kár is bármit beszélni és vitatkozni. És az egy nagyon hosszú folyamat, ezt szerintem nagyon jól tudják, hogy milyen stációi vannak annak, hogy egy ilyen folyamatot megállítani hogyan lehet, és visszájára fordítani hogyan lehet. De muszáj, mert gyakorlatilag, ha nem ez történik, akkor hazugságot tanítanak. Nem azért, mert nem volt Augsburg és Merseburg, de az csak a történetnek egy része. És furcsa, amikor mindig csak azt a részét kapjuk, ami számunkra kedvezőtlen, és számunkra negatív képet fest. Bármennyik részét boncolgathatnák a történelemnek, mindig megtalálták, és sokan ma is meg tudják találni azt, hogy az a magyarságra nézve miért nem kedvező. Miért nem úgy volt? És ez a másik folyamat, amit szerintem érdemes tetten érni, meg folyamatosan figyelni, ez a deheroizálás. Tehát annak a görcsös igyekezete, hogy amiről nem lehet bebizonyítani, hogy nem történt meg, akkor arról azt kell számukra mindenképpen bebizonyítani, hogy jó, de nem úgy volt. Nincs is jelentősége. Amikor, és pont Nándorfehérvárról beszélgettünk, amikor én egy profi történésztől azt a hivatalos konferencián egy olyan előadást hallok, ahol azt próbálja meg bebizonyítani, hogy tulajdonképpen szerinte a magyarok többen voltak Nándorfehérvárnál, mint az ostromló törökök, ott fölmerül az a kérdés, hogy miért van, tehát hogy mi az a lelki szükséglet, ami egy magyar történészt arra vezet, hogy ezt próbálja meg valahogy bebizonyítani. Mi oka van rá? Nem menjünk bele az ostoba logikai lázba, hogy hogy jut valaki erre a következtetésre, de szerintem, ha körülnézünk, látunk rengeteg ilyen, nem csak történészeket, művészeket, alkotókat, akik, hogyha mondjuk egy filmet készítenek a második világháborúról, akkor abban egy magyar katona csak aljas lehet, csak gyilkos lehet, csak valami szörnyű dolgot elkövető valaki lehet. Mint ahogy annak idején szerintem idősebbek emlékeznek rá a Hideg napok című film, ami Cseres Tibor regényéből készült, és az újvidéki vérengzésről szól, ugye, ahol a magyar honvédek szerbeket, zsidókat lőttek a Dunába. Tudjuk, hogy ez megtörtént, tehát nem kitalációról van szó. A probléma nem ez. A probléma az, hogy csak ezt bemutatni. Csak azt a részét, ahol a magyarság negatív, vagy magyar katonák negatív színbe tűnnek föl. És nincs soha mellétéve az, ami a magyarság számára valami egészen más jelent. Tehát az, hogy most 2023-ban vagyunk, és minden évben nem tudom hány magyar film készül, és az elmúlt 120 évben, mióta magyar mozgóképgyártás van, nem készült például a Szent István királyról egyetlen történelmi játékfilm sem. Ugye van az István királyi rockopera, vagy nem tudom minek, egy zenés film. Tehát most történelmi film alatt azt értem, ahol nem énekelnek, nem rajzolt szereplők mozognak, és nem filmvégjáték, hanem rendes történelmi film. Tehát, hogy egyik legnagyobb magyar uralkodóról nem sikerült 120 év alatt történelmi filmet készíteni. Hunyadi Jánosról sem készült történelmi film. Attilláról sem készült magyar történelmi film. Egy hollywoodi film készült, ami sajnos tele van hamisítás. Több hollywoodi film készült, Omar Sheriff-től elkezdve most egy tévésodat. Az Attilláról.
Az, az ahol beszél. Például Attila és Buda ellenségek, ami köztudott, hogy nem igaz, hanem a Buda volt a szakrális vezető, Attila meg a hadi. Nem készültek ilyen filmek, és sorolhatnám, hogy mennyi minden. Na most nincs, attól tartok, hogy nincs még egy nemzet a Földön, ahol a legnagyobb történelmi karaktereikről egészen egyszerűen elfelejtettek filmet készíteni. Úgy tudom Attiláról most már egy-egy szobor talán itt-ott, mintha lenne. Nem, most már itthon is van, de sokáig csak Krems-ben, Ausztriában volt egy nagy szoborcsoport. Tehát mindez azért furcsa, mert ha mi azt gondoljuk, hogy a hunokhoz van közünk, és Attila a mi történelmünk része, akkor egészen nyilvánvaló, hogy kellene vele ilyen módon is az emlékezetünk részévé tenni. Tehát nincsenek, tehát nincs még egy, mindig azt szoktam mondani, hogy ez olyan, mintha a franciák elfelejtettek volna a Napóleonról filmet készíteni, vagy az amerikaiak Lincolnról, vagy ilyen nincs. Tehát ez csak nálunk fordulhat elő, és hát azért azt hagyd mondjam el, hogy a véletlen, meg a sorsszeszélye néha azért lehetőséget ad arra, hogy más népekkel kapcsolatban segítsünk egy kicsit nekik, mint ahogy ez az amerikai ezredes segített nekem fölhívni a figyelmet arra, hogy mi történt 907-ben. Egyébként miután megnéztem, írtam is neki, hogy tényleg. És ja, egy apróság, hogy, mert engem az érdekelt, hogy ő honnan tud róla, ha én történelem szakot úgy sikerült elvégeznem, hogy nem tanít. És hát azt mondta, hogy hát a West Point-i Katonai Akadémián stratégiai tervezés tantárgy keretén belül első lecke a pozsonyi csata. Folyamatosan tagadják. Ezt folyamatosan tagadják, igen. A neten mindenütt, hogy ez nem igen. Igaz. Ezt, én öt ilyen írást láttam, hogy nem igaz, elhiszem, de az amerikai ezredes szerint igen. Véletlenül. Neki jobban hiszek, mint azoknak az újságíróknak, akik ezt. De, és akkor ezzel hagyj fejezzem be, úgy hozta a véletlen, és ez azért jól esett, hogy tudtam én is információval szolgáltatni számára, mert rossz lett volna, ha egy oldalon pozsonyi csatánál leragadunk. Arra terelődött a szó, hogy ő egyébként honnan származik, és kiderült, hogy ő kaliforniai egyébként, és szerencsére egy San Juan de Capistrano nevű kisvárosban született, és megkérdeztem, hogy ugye tudod, hogy ki volt San Juan de Capistrano? Mondta, hogy fogalma sincs. Mert szerinte arra gyanakodott, hogy egy spanyol konkvisztádor lehetett. Mondom, nem. És elmeséltem neki, hogy ki volt Kapisztrán Szent János, ami erősen meglepődött, és megköszönte. Úgyhogy így tudtunk információt cserélni egymás történelmi kapcsolatban. Így legalább kihoztuk egy döntetlenre. Úgyhogy engedjük meg is, nem sokára el kell indulnunk, mert, mint ahogy említettem, nincs befejezve még a regénysorozat, és most elég komoly lemaradásban vagyok a következő kötettel, de hagy ajánlom szeretettel a figyelmükbe. Még ami maradt néhány példány, itt hoztunk teljes sorozatot, illetve van egy új kötet, erről csak két mondat, ez egy új kísérlet, egy új dolog, ez a Holló fiak című kötet, ez fiataloknak és gyerekeknek készült. Mesekönyv, inkább meseregénynek nevezném, ez egy összefüggő történet. Ez a gyermek Mátyás, Hunyadi Mátyás és Hunyadi László történetei dolgozza fel. Ez egy sorozat lesz, ez az első kötet, ez most karácsonyra jelent meg. És erről csak annyit, hogy én azt látom lépten nyomon, hogy olyan történetekkel bombázzák a gyerekeket, amelyek jó esetben kedvesek, jó esetben szórakoztatóak, de egyre többször lehet tetten érni bennük valamiféle leplezett szándékot arra, hogy egy picit a gondolkodásukat megváltoztassák. És én emlékszem, hogy milyen meséken nőttünk fel. És egészen agyrémnek tartom azt, hogy eljutottunk oda, ezt éppen a napokban, ezt azt hittem, hogy hülyeség és valami fals hír, de kiderült, hogy igaz, hogy a 1939-ben készült Walt Disney rajzfilm, a Hófehérket, szerintem mindannyian ismerik, láttuk ezerszer, soha többet nem lesz úgy vetítve, hogy mi láttuk. Ugyanis a királyfi nem fogja többet megcsókolni a halott hófehérkét. Mert a hófehérke ebben nem egyezett bele, hiszen halott volt. És így nem fog életre kelni, ami okoz majd némi dramaturgiai problémát a mesébe, de egy kicsit rövidebb lesz a történet. Tehát ebből talán érzékelhető, hogy nem igazán normális irányba mennek a dolgok, és ez csak egy példa. Amit mi nagyon szerettünk volna, és Bodnár Balázs barátom, aki csodálatos illusztrációkat készítette ez a könyvhöz, egy olyan mesesorozatot, ahol, hogy mondjam, nincsenek ilyen furcsaságok, most hagyj ne menjek bele, hogy mi minden, ki nem szeret kit, ebbe a fiúk lovagok és hősök akarnak lenni, ebben a lányok nem akarnak fiúk lenni.
ez egy olyan világról szól, amin felnőttünk, és amiben olyan avitt és elavult értékek jelennek meg, mint a bátorság, a barátság. És mindig arra gondolok, hogy rengeteg modern dolgot tanulunk, de amin mi felnőttünk, Jókai Mór, Gárdonyi könyvein, vagy akár a nagy indián könyv történetein, Coopertől, Máj Károly indián regényein, vagy minden benne volt, ami fontos, ami érték. Még a természetvédelme is, tehát az se egy olyan dolog, amit most az indián regényekből, aki olvasta, azt tudja, hogy az erdő miért tiszteletre méltó. És azt gondolom, hogy lehet, hogy néha ideje egy kicsit ezekhez az értékekhez visszanyúlni, és azt mondani, hogy nekünk tökéletesen elég az az értékrend, amit gyerekkorunkban megkaptunk, és amin felnőttünk. És bizony néha ezt az értékrendet elő kell venni, mert a gyerekeink nem ennek vannak kitéve. És mi hiába adjuk át a sajátunkat, a óvodában, iskolában elképzelhető, hogy más benyomások is fogják érni. De hát ez se új, nincs új a nap alatt, ha emlékeznek rá, szerintem nem vagyok egyedül, aki történelemről úgy hallott, hogy elmondta a tanító, hogy mi van a tankönyvben, és otthon a nagyszülők, szülők elmondták, hogy mi történt valójában. Kettős tanulások voltak. Szerintem ezt megértük mindannyian, és attól tartok, hogy egy kicsit megint ilyen irányba halad a dolog, de amíg mi elmondjuk azt, hogy hogyan van valójában, addig talán nincs nagy baj. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a figyelmüket. Kérdezzetek. Akkor van kérdés, akkor... Én tudok ennék is hangosan beszélni. Nem kell hangosan. Kell, jó. Egy még tőled is híresebb és ismertebb ember ebben a szituációba jutott, ami a pozsonyi csatával kapcsolatos, úgy hívják, hogy dr. Bogár László. Államtitkár volt, kiment Franciaországba, ott elvitték egy katonai akadémiára. Magyar, veregették a vállát, Pozsonyi csata. Szegény Bogár, ezt ő magától hallottam, tehát nem ilyen közvetítőn, hülyén nézett ki a fejéből, hogy miről beszélsz. És nagyon kellemetlen helyzetbe került. Jó, ez egy tényszerű közlés. Tehát nem te vagy az egyetlen. Következő, tudod-e, hogy a te lakóhelyedhez legközelebb, hol van egy relatíve fiatal Mátyás szobor állítva? Ne gondolkozzál, Lajos Mizsén, én állítottam a képviselőtestület segítségével, tehát hogyha egyszer ott jársz, elmész a főtérre, ott van egy 15-20 éves Mátyás király. Ja, és egy Szent István, azt is én állítottam. Jó, módom volt rá, semmi dicséret nem jár, módom volt rá, megtettem. Na, most ez egy igazi kérdés. Mikor lesz a következő történelmi film, amit filmnek lehet nevezni, történelminek lehet nevezni, és nem 100 millió forint lesz a költségvetése? Rájön, ha a rezsit veszed, akkor már 200 is lehet. Egy hónap múlva. Most egyébként annyiban egy nagyon komoly változás van, hogy elkezdődött egy folyamat. Tehát forognak, sorban elkezdték készíteni a történelmi témájú filmeket. A Hadik lesz, amit márciusban mutatnak be. Ez a Hadik Berlin. Berlin? Tehát Berlin megsarcolás. Ugye Hadik András huszárai, amikor a 7 éves háborúban a poroszokat megtréfálva megsarcolják. Ez egy huszárcsíny, ez egy ilyen film. Készül néhány, mindet talán én sem tudom felsorolni, lesz egy tatárjárás korabeli film, 1200-as években játszódó mozi, amiben rengeteg mongol színész is itt volt, most fejezték be. Készül egy Petőfi film, illetve hát az a helyzet, hogy a Hunyadi regénysorozatból is éppen, tehát már nyár óta készül egy 10 részes sorozat, aminek kb. A felénél tartanak a munkálatoknál. Ez egy nemzetközi koprodukció, és valamikor nyáron ér véget a forgatás. Te könyveid? Ezekből a regényekből, igen. És kimondottan azzal a céllal, és úgy készült a forgatókönyv is, meg úgy látom, hogy tehát a produkció is, hogy nemzetközi érdeklődést is megcélozza. Törökök játsszák a török szereplőket, olaszok az olasz szereplőket, németek, lengyelek, csehek. Tehát, ahogy a történet is egy nemzetközi történet, igazából ez is a résztvevők tekintetében is egy hatalmas nemzetközi stáb dolgozik rajta. És én szerintem van még néhány készülő sorozat, és
A probléma nem ez. Tehát most van egy változás. A probléma az, hogy jók lesznek ezek. Tehát emlékszünk, amikor hallottuk, hogy lesz a honforrásról egy film, hogy örültünk. Aztán megnéztük, és nem tudom, szerintem nem mindenki örült feltétlenül. Tehát én azt gondolom, hogy a helyzet az most egy kicsit talán leegyszerűsíti a dolgot, hogy nagyon sok ellendrukkere van ennek a folyamatnak. Tehát akik eddig sem akarták, hogy legyenek ilyen filmek, azok mindent megtesznek, hogy ne készüljön sok ilyen film, mint ahogy nincs Trianonról se egy normális játékfilm, tehát ami átérhetően bemutatja azt, hogy mi történt. Igazából én azt látom, hogy szándék van rá, nagyon komoly anyagi áldozatot hoz a kulturpolitika azért, hogy ez a sok-sok évtizedes adósság most változzon. A nagy kérdés az, hogy olyan felkészült szakmai stáb, rendezők, operatőrök, írók, az mikor lesz, mikor áll rendelkezés, mert sajnos nulláról kell elkezdeni mindezt fölépíteni. De a szándék megvan, tehát én azt gondolom, hogy ilyen filmek most készülnek, és abban azért biztos vagyok, hogy előbb-utóbb ezek közül lesznek olyanok, amelyek emlékezetesek maradnak. Most legutóbb, nem tudom, a blokádot, ha látták önök közül, tehát én már látok egy-két olyan produkciót, amire azt mondom, hogy nagyon jól sikerült. Tehát, hogy mondjuk én jobban örülnék egy középkori történetnek, mint a elmúlt évtizedeket feldolgozóknak, de ilyen szempontból optimista vagyok. Kérdezik. Én szeretném azt kérdezni, hogy ez mivel kutató is, történész, hogy van esetleg szándékában olyan jellegű kutatást végezni, amiben a magyar átlátszázi királyokat és a korona őszentségének a megszemélyesítését és valódi értékeket helyezvén. Tehát nem egy olyan, hogy ugye rengeteg tanulmány készült már a koronával kapcsolatban, de ami valós esetleg történő tényekre vagy koronaőröknek a írásai alapján készült valós dokumentálható eseményeket is rögzít. Nem vagyok sajnos történész, tehát pedagógus végzettségű, a történelemszakot végeztem, és a történelmet, mint rajongó, érdeklődő próbálom megismerni. Lényeget tekintve én jó ideje az Árpádokról is nagyon szeretnék írni. A baj az, hogy ugye, ahogy említettem, ez a sorozat most a 11. kötetnél, tehát 11 kötet jelent meg a Hunyadiból, és még hát van belőle kettő mindenképpen, amíg Nándorfehérvárig eljutunk, és Hunyadi János élete kerek egészé válik. Utána jön Mátyás király, Korvin János, tehát ki sem merem számolni, hogy ez még hány könyv és hány év, de ha esetleg 150 évig élek, akkor biztos, hogy az Árpádok lesz a következő, ami... 120 az meg. Ami ugyanis hihetetlenül izgalmas. Tehát én az elmúlt 5 évben egész komoly tervet készítettem arra, hogy egy olyan hasonló regénysorozat milyen jó lenne, ami tulajdonképpen az Árpádok történetét végig bemutatja. Rengeteg mindent nem tudunk, rengeteg vitatott kérdés van. De a kérdés másik részére pedig a Szent Koronával kapcsolatban pedig szintén nagyon hosszú évek óta gondolkodom egy olyan egy nagy regényen, ami gyakorlatilag a korona 1000 évét mutatná be. Olyan izgalmas jelenetek sokaságában. Nincs a világon még egy ilyen szakrális ékszer, egy tárgy, ami ilyen kalandokon ment volna keresztül. Nem csak a menekítései, az elásások, hanem az elrablásai, mindaz, ami hozzákötődik a Szent Koronához, kezdve eleve a készítésének a titokzatos körülményei, meg a vitatott pontjai. Tehát annak idején a Halsány Zsolt írt egy regényt Szakra Korona címmel, ami nem egy hosszú kötet, de egy olyat nagyon el tudnék képzelni, ami a legújabb kutatásokat is figyelembe véve egy ilyen kalandosan így végig tekint a történelmen. A Hunyadi regényekben egyébként van egy fejezet, ami hát az egyik legismertebb ilyen pillanatot örökíti meg, amikor Visegrádról Kotener Jánosné ellopja a Szent Koronát, és ez gyakorlatilag a Hunyadi János élettörténetének a részeként. És mint tudjuk, ennek súlyos következményei voltak a 15. században, hiszen csak jóval később Mátyás királynak adatott meg, hogy rendkívül komoly anyagi terhek az országra róva visszavásárolja azt, amit Kotaner Jánosné ellopott a várból. Tehát olyan döbbenetesen izgalmas pillanatai vannak a Szent Korona történetének, és ráadásul nincs a világon még egy olyan
tárgy, egy szakrális tárgy, ami ilyen jelentőséggel bírna egy nép számára, mint a Szent Korona. És még egy mondat, az M5-ön most egyébként az M5 históriában egy külön adást készítettünk. Most volt a 45. évfordulója annak, hogy az amerikaiak visszaadták a koronát. Ugye annak idején még ez a Kádár időszakban volt. És azért annak a történetnek is rengeteg olyan nem túl sokak által ismert részlete van, ami szerintem rendkívül tanulságos, meg izgalmas, mert én nem tudtam például, hogy mennyien ellenezték akkor, hogy hazatérjen a Szent Korona. Úgyhogy rengeteg tennivaló van. A kérdés csak ez, hogy 120 és 150 év között hol sikerül ezeket megvalósítani. Megadom neked összintén, van feladatod, mert ahogy már jeleztem, hogy az a bizonyos fiatal korosztály, hát aki rendkívül módon le van szoktatva az olvasásról, hála a kütyüknek, meg a számítógépeknek, és hála annak, hogy már óvodás szinten is a kezükbe adják, tehát már csak a virtuális része érdekli, ami mozog. Amiért már, akkor azt már, ha egy hosszabb cikket betennél erről, azt már túlviszi, az nem, annyi nincs annyi ideje. És óriási feladatod van abban, hogy megírjad egyszer, ha már elkezded a Hunyadit, és tervezed az Árpádot, akkor eljutunk a Attiláig, és ugye itt is itt van pont Kismóton István, aki nagyon sokat kutat a magyar ősiségbe, és egyszer csak eljutunk Attilán keresztül oda, hogy megszagolhatjuk a Hun birodalmat valójában. Megízlelhetjük, és ha már azt megízlel, akkor megízlelhetjük a szkíta birodalmat, és ha ezt megízleljük, akkor megkérdezem, hogy hány ezer évig kéne élni egy magyar kutatónak, hogy ezt mind átadja, és hány ezer évig kéne annak a magyar embernek élni, hogy ezt mind meg is értse. Mert mérhetetlen hosszú. Hát akkor egy apróságot hagyd tegyek hozzá a... És itt irigyeljük a szlovákokat. Igen, kevesebb ráérnek szórakozni. És meg tudod érteni. Hát én azért nem irigylem őket, de hogy mennyire hasonló módon gondolkozunk, 2 éve, mivel úgy éreztem, hogy unatkozom és nincs elég tennivaló, elkezdtem egy másik sorozatot is írni, aminek az a cím, hogy 1000 regekönyve. És ez egy olyan mondagyűjtemény, ami az általunk ismert magyar hun mondákon keresztül, sőt sokkal mélyebbre visszanyúlva, a szkíta ősidőktől kezdi el fölvenni a fonalat. És ennek csak egy apróság, a második kötete az tavaly jelent meg, ha jól emlékszem, a Keleti Szél Birodalma, ami számomra azért volt hatalmas élmény összegyűjteni, mert ha már Attila és a hunokat említed, én szerintem a legtöbbünk köz hasonlóan az a tudásom volt a hunokról, amit az európai hunokról, illetve Attila hunnyairól tudunk. És számomra lenyűgöző volt az, hogy a hun történelemnek a keleti hun birodalom része, az, amiről szerintem a magyar ember viszonylag keveset tud, milyen döbbenetesen színes és izgalmas. És milyen jellemző, ez csak tényleg annyira mélyen gyökerező dolog, hogy ahogy Attiláról és Attila hunyairól is, ugye honnan tudunk, amit tudunk. A hunok ellenségeitől tudunk mindent. Tehát ugyanis a hun... szóbeli emlékezet értelemszerűen nem maradt meg, ha volt ékírásos bármilyen, vagy a regősök énekei nem maradtak meg. Attiláról és a hunnyairól tudunk a görögöktől, a rómaiaktól, a gótoktól, meg a germán, tehát az ellenségeiktől. Bizáncia. Amit tudunk. A keleti hunokról is csak a keleti hunok ellenségeiről tudunk, a kínaiaktól. A kínai krónikák döbbenetesen sok emléket őriznek erről, hogy legalábbis számomra, lehet, hogy egyébként úgy, a kínai történelemhez képest ez nem olyan sok, de csak egy apróságot, hogy mondjak, a sok-sok kötetes nagy kínai krónika, ami sok-sok évszázadok korábban keletkezett, egy végtelen unalmas és száraz olvasmány szerintem európai gondolkodással. Van egy pont, ahol ez a száraz és unalmas kínai krónika egyszer csak felragyog, és elkezd nagyon érdekessé válni, amikor a hunokról beszél. És ugye hát akik ezzel foglalkoznak, azt feltételezik, hogy talán azért, mert hun szóbeli hagyományból ered. Tehát azok a történetek, azokat a hun tehát tőlük ismerheti, és föltárul ezek alapján egy olyan világ, ami bármilyen távoli, hiszen ezek ellen a hunok ellen építették a kínai falat. Tehát nem, azért el tudjuk képzelni, hogy ez mit jelentett az akkori kínai kis államoknak.
És olyan ismerős világ tárul föl ezekről a hunokról, ami döbbenetes és magyar szemben. Leírták őket. Hál' Istennek a hunok ellenségei leírták őket, és még az ő nem mindig jó szándékú közvetítésükön keresztül is az ember szívéig ér el az, hogy ezek hát olyanok, mint mi vagyunk, tehát ugyan, mint a Attila hunyai, vagy mint a honfoglaló magyarok. Tehát ugyanaz a mentalitás és ugyanaz a érzés, érzelemvilág tárul föl. Lehet, hogy túlzok, meg lehet, hogy az elfogultság mondatja ezt velem, de ez mégiscsak fantasztikus, hogy 1-2000 év távlatából egyszer csak így fényvetül egy olyan réges-régi történet füzérre, ami egyébként meggyőződésem szerint mégiscsak kötődik hozzánk. És annyi még, hogy azért annak nagyon örülök, hogy a tudomány egyes ágai most már lehetőséget adnak arra, hogy a sok elkendőzés, elhallgatás vagy tudatos csúsztatás ellenére is nagyjából cáfolhatatlan tudományos eszközökkel elkezdhetik földolgozni és behozni azokat a lemaradásokat, amelyeket eddig megtapasztaltunk, akár a hun-magyar kapcsolatokkal kapcsolatban, az Árpádok származásával kapcsolatban, és mindazzal, amire azt mondták, hogy az biztos, hogy nem úgy van, rosszul tudjátok. Rengeteg terület van, tehát nem csak az íróknak, meg a filmeseknek van iszonyatos sok dolga, de a tudósoknak, a tudománynak is. Mert szerintem olyan varázslatos dolgok derülhetnek így föl, és sokszor azt gondolom, hogy a legvadabb és sokak által megmosolyogtatónak tartott elméletekről is kiderülhet majd, hogy igenis van alapja. Igen. És szerintem ez egy fantasztikus dolog, mert sokan azt fogjuk érezni, hogy mégiscsak úgy van, ahogy mi tudtuk, meg éreztük. Ez nagyon jó, hogy ezt mondod, mert ugye megalakult ez a Magyarságkutató Intézet. Igen. Intézet, aminek már látjuk azért az eredményeit, hogy kezdtek foglalkozni, de ezekhez a dolgokhoz mérhetetlen sok pénz is kell. Én meg azt is érzem, hogy amikor látok itt nálunk egy ázsiai, vagy egy törököt, vagy egy perzsát, akkor egy picit, ha most elveszük a mai problémákról a figyelmünket, meg azt mondjuk, hogy mit keres ez itt nálunk, akkor is egy picit már megkapod az múlt ismeretedet, akkor rájössz, hogy egy rokonodat látod, de már ő is ki van mosva. Mint ahogy már nem találod meg a kapcsolatot. És azért nagyon fontos, hogy ez például a magyarságkutatás, mert visszavezetnek az eredethez, a forráshoz, például hozzájuk. Egy törököt már másképp nézek, egy perzsát nyilván másképp nézek, egy indiait másképp nézek, egy ázsiait másképp nézek, vagy az orosz területeken lévőt, és rögtön félre tudod tenni. Na de ehhez mi kell? Olyan kutatói gárda, aminek magyar lelkülete van. És nagyon sok pénz kell. Most én nem tudom, hogy az akadémiában körülbelül hány százalékban van magyar lelkület, de elég jelentősben nincs. Azt viszont tudom. Kettő, a pénz sincs hemzsegőben, viszont azt is tudom, hogy megvan az a kör, akinek megszámolhatatlanul sok van. És gyanítom, hogy azt a megszámolhatatlanul sok pénzt éppen idejön lenne nemes céllal visszaadni. Mégpedig annak, a nemzetnek, ahonnan ez származtatott, és akkor még azt is mondom, hogy na végre rátaláltál a pénzednek a szándékával az utadra. És akkor azt mondom, hogy a magyarságkutató egy olyan szintű ívet fog megrajzolni, és itt rögtön már be kell hozni az oktatást, hogy az általános iskolás gyerekeket ne ökörségeket tolják tele, aztán nézd meg az egyetemista, az már azt se tudja, hogy magyar, mert már csak angolul, meg németül, meg francia, meg minden nyelven akar beszélni. Ez nagyon jó, nem baj. De ne felejtsd el a magyar származásodat. Mert egy angol az nem akarja elfelejteni, még ha nincs is olyan nagyon hosszú történelme. Egy német se akarja elfelejteni, lehet, hogy fog tudni magyarul. Tehát óriási felelősség az, hogy azt a visszaszármaztatott pénzt nemes célra befektetni a valódi dolgokba. Márpedig ez óriási korszak. Óriási. Nem akarván húzni az időt, csak megerősít a részben nem csak pénzkérdés, hanem egészen egyszerűen szándékkérdés. És hogy mondjam azt példának, ha már mondod a Magyarságkutató Intézetet, én sokat beszélgetek a Neparácki Imrékkel, akik archeogenetikai kutatásokat végeznek. És most, hogy a székesfehérvári királysírokból azt a összeömlesztett csontmennyiséget elkezdik vizsgálni, és elkezdik felfejteni, ez mint egy nyomozói munka. Hogy ugye harmadik Béla volt az első olyan Árpádi király, akinek azonosították a maradványait. Tehát így nyerték ki
az Árpád ház családi génállományát, ami férfi ágon visszavezet Baktriáig, tehát a keleti hun birodalom határvidékéig. Rögtön nyilván cáfolt, az nem ő volt, Könyves Kálmán volt, aki nyilvánvaló 2 méter magas, száfa termető emberként él mindenki emlékezetében. Ami nagyon érdekes, csak egyetlen motivum. Tehát mesélték nekem a srácok, hogy ugye Szent László Hermában van Szent László koponya csondarab. Említetted, nem tudom, kik voltak azok, akik eddig ezt vizsgálták. Az eddig azt állapították meg, hogy lehetetlen ebből a csont maradványból genetikai mintát venni. Kész. Nincs értelme az Árpádokat kutatni. Soha nem fogjuk megtudni. Pont. Egy hajszából meg. A fiúk a Magyarság Kutató Intézetből azt mondták, hogy lehet, hogy lehetetlen, de hagyd próbáljuk meg. Tehát itt jön az, amit a szándék. És azt állapították meg, hogy nemhogy lehet, hanem az eddigi leletek alapján a legjobb minőségű mintát lehet ebből venni. És mit ad Isten, kiderül, hogy tökéletesen azonosítható a kapcsolat a harmadik Béla maradványhoz, genetikai távolság, tehát hogy kezd kirajzolódni az a mozaik, ami, és itt jön a kérdés, én azt kérdeztem, hogy eddig nem volt erre meg a technológia? De. Meg volt a pénz, meg volt a technológia, egy dolog hiányzott, a szándék. Mert mi lesz ennek a vége? Még a végén az fog történni, hogy azt a gyalázatos csontkupac halmot, amit őriznek Székesfehérváron, nem tudom, 10 évig fog tartani, vagy 20 évig, rendezni fogják. És azt fogják mondani, és ez matematika, és csodálatos maga a tudományos háttere, hogy hogyan lehet kikövetkeztetni a rokonsági fokokat. Ugye ott nem csak árpádháziak vannak, meg azok ott a beházasodottak, gyerek marad. A tudományik legizgalmasabb területe, hogy kirakják ezt a hatalmas mozaikot. És képzeljék el, amikor azt tudják mondani majd, hogy ez itt Hunyadi Mátyás maradványa, ugyanis semmi nincs. Tehát ezekből a történelmi nagyjainkról semmi nincs, nincs egy síremlék. Egy gyalázatos csonthalmaz van. És azt tudják mondani, hogy ő lehet, hogy negyedik Béla. Ő Károly Róbert maradványa. Nem véletlen, hogy ez eddig hiányzott a szándék, hogy ez nem biztos, hogy jó nekünk majd, mert tudjuk, hogy nekünk ez nem jó. De hogy ha ez a szándék megvan, akkor tulajdonképpen akár a hun-magyar kapcsolatok kérdésében, akár az Árpádház, a népvándorlás kérdésében, vagy abban, amit szintén az archeogenetikusok mondanak, és első hallásra mindig meghökkentőnek tűnik, hogy akkor az derül ki, hogy most, akik itt vagyunk, akár ebben a teremben, vagy az országban, a genetikai állományunk szerint nem a honfoglaláskor ide érkezett nép vagyunk. Sokkal régebb óta itt élnek az őseink, és most a székelyekkel kapcsolatban hasonló megállapításra jutottak. Ez mind-mind olyan elgondolkoztató tudományos tény, ami szerintem előbb-utóbb helyre fog tudni nagyon sok mindent rakni. És akkor valóban, akik azt mondták, hogy a Árpád magyarjai nem megérkeztek, hanem visszatértek valahonnan. Nem tudom, hogy én nem vagyok tudós, én csak azt tudom, hogy azzal a hosszú évtizedekig tapasztalható szándékkal szemben, ami azt célozta, hogy nem kell, hogy erről tudjunk, az legyen, ami a hivatalos álláspontban van. Ezzel szemben rengeteg lehetőség nyílik arra, hogy ezek szépen lassan a helyükre kerüljenek. Igen. Tehát te azért látod a mai vezetőségnek a szándékait, és amiben van a pozitív dolgok. És jól adódóan azért egyszer csak ki fog pattanni az apró kis buborék is, hogy lehet az, hogy Attila után hiányzik egy pár száz évünk, mint hogyha a magyarság úgy eltűnt volna, és akkor onnantól már csak ilyen szorvány népek voltak. Miért? Mert egyetlen feljegyzést nem publikálnak, semmilyen leletet nem adnak közzé, hogy Attila után kik voltak még itt. Illetve mondják, hogy kik, meg avarok, meg minden van itt. De mégis a területről nincs semmi. Ki uralkodtak? Egyáltalán milyen mozgás volt még? És utána hirtelen megjelenik a semmiből Árpád. Na és ezt, hogyha elkezdik kutatni, akkor előbb-utóbb ezek a maradványok egyértelműen fogják mondani a felfele és a lefelé vonalat. És ezért nagyon fontos az, hogy az életfának, és hogy egy embernek is van, egy nemzetnek is van, az emberiségnek is van életfája, és talán ezért nem feszegetik ezt, mert a magyar, mint eredet, az életfának a legmélyebb gyökere.
És ma azt mondjuk a szomszédainkra, akik milyen gazdag múlttal rendelkeznek, a rügye. És akkor körülbelül a rüggyel foglalkozunk, és a mély gyökerével nem. És nézd meg, körülöttünk szinte rügyek vannak, és a gyökeret meg szépen elvég a vizet is kiveszik, hogy hát, ha elpusztul. De nem tud elpusztulni, mert ősgyökér. Tudod, mi a véleményed erről, ha véletlen egyszer egy ilyen is? Ugyanarról beszélünk. Ezt tudom meghatározni. Így határozom meg a gyökér és a rügyek. Ez a környezet. Hát nyilván a ideális állapot az lenne, hogyha a tudomány számára ez... De már, és hagyd tegyem hozzá, hogy azért azok a történészek, régészek, akik ezt a gondolatvilágot képviselik, ma is 2023-ban ki vannak annak téve, hogy gyakorlatilag nevetségesnek tartják, amit csinálnak. Minden, ami ebbe az irányba mutat, az először az elhallgatás sorsára jut, ilyen nincs. Aztán amikor átlép egy ingerküszöböt, akkor jön a cáfolat, hogy ez hülyeség. És amikor cáfolhatatlan bizonyítékok erősítik meg, akkor megjön a csönd, hogy jó, hát akkor ez így van. És ez, azt gondolom, hogy ez a folyamat valószínűleg folytatódni fog. Biztos lesznek benne olyan irányok, amelyekről az derül, hogy nem. Nem úgy alakul a dolog. A mutatásnak ez a lényeg. Én azt vallom, hogy akkor derüljön ki, hogy nem. Tehát most éppen, megbocsánat, egy apró dolgot mondok a... tehát az, hogy vannak legendáink, és van tudományos tény, ez két dolog. Sokszor az az igazság, hogy a tudományos tények kevésbé vonzóak, mint a legendák. Itt beszélgettünk Petőfivel kapcsolatos dolgokról, ugye, hogy most mi az igazság Petőfivel kapcsolatban. Csak hogy érthető legyen, hogy sokszor lehet, hogy egy tudományos tény nem szimpatikus. Hogyha Petőfi Sándorról megdönthetetlenül kiderül, cáfolhatatlan genetikai tények fogják igazolni azt, hogy Balguzinban nyugszik ő, mert a Petrovic szülő génállományával azonos az az ember, aki ott el van temetve, arra én azt fogom mondani, hogy oké, értem, de nem örülnék neki. Azon egyszerű oknál fogom, mert Petőfi Sándor számomra azt jelenti, amit a szabadságszerelemben megírt, hogy meghal a szabadságért és a szerelemért. Tehát, hogy ezért fontos azt tisztázni, hogy van a szívünkhöz közel álló legenda, amit akár a mondák, a Mátyásról is, amit beszéltünk, hogy ami a mesék és mondákból fakad, és lehet, hogy a tudomány, vagy a történelemtudomány, a régészet, vagy bármi mást fog állítani. És ezt nagyon fontos külön szálazni, hogy lehetnek ebben ellentmondások. Én azért bízom benne, hogy Petőfi Sándor Segesváron nyugszik. Én nyugodtabb lennék, mert azt gondolom, hogy attól szép az ő legendája pontosan, hogy azért halt meg, amiben hitt. De, még egyszer mondom, ez lehet egy tudományos kérdés. Nekünk, amire vigyázni kell, és amit óvni kell, az, hogy az, ami a történelem kincsként átadott nekünk, azt tovább tudjuk adni. A tudósoknak meg az a dolga, hogy ezeket a hosszú évtizedek óta elmulasztott munkákat elvégezzék, és aztán a nyelvünkkel kapcsolatban, az etnogenezissel kapcsolatban, millió dologgal, szerintem több munkájuk van, mint az íróknak, de mindegyik. Tehát én nem tartok attól, hogy a gyerekeink, unokáink nem abba fognak felnőni, hogy újabb és újabb állomáshoz fog érni ez a hatalmas munka. És én majdnem biztos vagyok benne, ha ezt így csinálod, akkor te gyerekednek, az unokájának kell folytatni. És ez lenne a normális. Ez lenne a normális, igaz? Ez lenne a tiszta. Mert valahol be kell fejezni, és annak is tovább kell adni, mert nyilván egy ember nem tud minden utána menni, de ad egy ötletet, ad egy sugallatot egy másiknak, aki rááll arra vonalra. És így egyszerűen, ahogy ma a ti előadók, meg a kutatók, meg írók, szépen elkezditek mindenkinek a kezébe adni, már csak először a fejébe a gondolatot, hogy foglalkozz vele. De amikor elkezd valóban foglalkozni vele, na akkor nem szabad lefotni a kezét. És én azt mondom, hogy ma úgyis divat a nemzeti konzultáció, meg kéne már nemzeti konzultációba néhány kérdést tenni. Akarod-e tudni Attilát történetét? Akarod-e tudni az őseik? Akarod-e az skitákat? És akkor lehet ugyanúgy kiírni majd x% a plakátra, a magyarokat megkérdezve 100%-ban akarja tudni az eredetét és a történetét. Na akkor van igazán nagyon nagy súlyod neked. Akkor baromira. És akkor azt fogja mondani az aktuális vezető, vagy bármelyik, aki persze erre méltó, hogy hát János,
nagyon kitoltál velünk, de hát ez nagyon működik. És akkor hol vannak a többiek, akik már hajlott koruk elég, még mindig jönnek, és itt is előadások tartani, egy Pap Gábor, aki folyamatosan mondja, és itt lesz közöttetek nem sokára. És csak azt fogja mondani az, ami tiszta. Mert ő a korára való hivatkozásra már nem engedheti meg, hogy hazudozzon. De nincs is, amitől féljen. Mert tör előre belőle az a késztetés, hogy nem hagyhatom úgy ezt, hogy az emberek ne ismerjék, csak mint minden kutatónak, mindenkinek az a legnagyobb szívfájdalma, hogy az fiatalság nem fogékony. És ennek a legnagyobb bűnét pontosan az oktatás tette meg. Tehát az oktatásban is rendkívül változásokat kell hozni, hogy tananyagként legyen benne. Kötelező olvasmány, nem kell kötelező legyen, belülről kell késztessen. Ami kötelező, az engem sose érdekelt. Érdekes, egyet sem olvastam, mert akkor már nem volt kötelező, elolvastam. Úgy látszik, hogy rendítás vagy. Lenne egy kérdésem, hogy már a gondolat létrehozásánál, vagy megalkotásánál volt-e nehézséget, hogy tényleg a valóságot írod, vagy pont azért regény formájában kerül kiadásra az igazság, hogy ez a háttérerő, aki megpróbálja egy kicsit homályosítani, vagy teljesen eltakarni a igaz történelmünket? Ez azért fontos kérdés, mert mint egy regény. A történelmi regény is fikciós műfaj, mint minden regény. És azért én nem tudom megírni az igazságot, mert nem vagyok birtokában minden részletének. Az, hogy az 1400-as években mi történt, millió példát tudnék arra mondani, hogy a legprofibb történész, aki nálam 20-szor többet tud, sem tudja, mert 5 krónika, mondjuk a Várnai csatáról 5 krónika szól, mind az 5-ben más van. A Cezáre... Nem módon játszódott le. Pedig nem valószínű, hogy egynél több változatban zajlott. Cezarini Bíboros, aki ott halt meg, az ő halálával kapcsolatban, én a regényben megírtam egy olyan dolgot, amit én a legreálisabbnak tartok a krónikák alapján, meg a regény logikája szerint. És akkor itt jön az, amit említettél, tehát hogy az internet társadalma. Tehát a könyv megjelenése után volt rögtön 2 nappal valaki rám írt, hogy ez nem úgy történt. Mondom, lehet, nem tudom. Nem úgy történt. Cezarini Bíboros délután 4:30-kor a Várna mezején, nem tudom, és így csodálkozva lehettem, hogy ezt honnan, te 4:30-kor? Honnan? Olvasta a neten. és ugye elcsodálkozom, hogy általában a kevés tudás határozottan nagy magabiztossággal szokott párosulni, és tulajdonképpen... Nem akar elbizonytalanodni. De ami nagyon fontos, hogy ez egy fikciós műfaj. Rengeteg tényanyag van benne. Tehát azt gondolom, hogy tényleg itt beszélgettünk, hogy én azt gondoltam az elején, hogy 1-2 év kutató munka kell majd hozzá, ebből lett 10, amikor elkezdtem írni a könyvet, és ennek már 20 éve, tehát és azóta ez sajnos folyamatosan kell millió dolognak utána nézni, azért, mert egy történelmi regényhez kellenek olyan tényanyagok, ami nagyjából elfogadott. Tehát az, hogy Nándorfehérvárnál mi győztünk, az hála Istennek tudjuk. Lehet azon vitatkozni, hogy tényleg július 22-én éjszaka egész pontosan, és a történészek ezen el is szoktak, meg mindenen el tudnak vitatkozni. Egy regénynek a fő feladata, egy történelmi regénynek szerintem nem az, hogy az igazságot nem tud. Én se tudom biztosan. Van egy dolog, egy nagy adag információ, amit azt gondolom biztosan tudok és tudunk, a többi meg az, ami a szívünkben van. Tehát ami talán fontosabb annál, hogy most pontosan Cezaredi Bíboros 4:30-kor halt-e meg, vagy 3:45-kor. És szerintem a... hogy nem ér. Az biztos. Hogy tulajdonképpen, amit egy fiatal olvasónak át lehet adni, az nem a tényanyag, mert nem érdekli. Ha érdekelne, akkor tanulna történelmet. Ő neki azt lehet átadni, hogy ez milyen jó történet. És hogyha azt ő felfogja, nem csak az eszével, hanem a szívével, hogy ez egy nagyszerű történet, izgalmas, feszült meg. Én mindig azt szoktam mondani, ha már kötelező, tehát van néhány történelemtanár ismerős, aki mindig mondja, hogy de jó lenne, ha kötelező lenne. Mondom, hát az borzasztó lenne. Tehát az tényleg szörnyű volna, és mindig megkérem őket, hogy ne ajánlgassák a gyerekeknek. Én azt szeretném, hogy tiltsák nekik. Tehát, hogy ez hunyadi regényekben annyi, ez nem gyerek, ezek felnőtteknek szóló olvasmányok. Tehát ebben a csatajánátok borzasztóan
tehát olyanok, amilyen egy csata volt. De vannak erotikus jelenetek, tehát ez az élet nem egy ilyen fekete-fehér, meg ilyen. És én mindig azt mondom ezek a tanároknak, hogy ezt mondják el a diákoknak, hogy ez szörnyű, meg hát ez nem az ő kezükbe való. És akkor talán, esetleg... Súlyiba elolvassa. Igen, igen. De a lényeg az összefoglalva, hogy egyébként a Hunyadi kor pont olyan, ahol nem kell egyfajta dolgot, tehát nem kell áttörni valami hazugságot. Ott egész egyszerűen csak le kell porolni a rátapadt rengeteg szennyet, meg azt a porréteget, ami igazából a nem törődömség miatt került rá. Mátyás már izgalmasabb lesz. És azt mondani, hogy nézzétek meg, tehát miközben a magyar társadalom boldogan nézte éveken keresztül a Szulejmán sorozatot. És úgy, hogy mivel, igen. Hogy gyakorlatilag... Szulejmán. Pont ezt akarom mondani, hogy eljut oda a magyar társadalom egy része, most nem mindenki, és nagyon sokan, hogy a Mohácsi csatában a törököknek szurkol, mert az a jóképű, helyes szultán, hát győzzön már, és az a Lajos király olyan ellenszenves figura, tehát hogy na, itt azért el kell gondolkozni, hogy akkor mi történik pontosan. Tehát igazából ezért van, szerintem ezért fontos, és magát azt az élményt kell megadni, hogy a történelem nagyon izgalmas tud lenni. És ha ez megvan, ugye a végén rengeteg információ, bibliográfia van, kronológia van, külön a szereplőkről, akkor van arra esély, és én ezt látom is, hála Istennek, hogy nagyon sok olvasó abból elindul. És akkor jönnek, hogy hát ő ezt elolvasta, és hát ez tényleg így történt. Mondom, nagyszerű, akkor ebbe egyetértünk, vagy hogy szerinte nem úgy történt. És ez egy fantasztikus dolog, tehát azt gondolom, hogy ha csak pár ezer olvasóba elindít egy folyamatot, hogy ez a mi történetünk, miért nem tudtuk mi ezt eddig, miért kell ezt úgy, és mindezt, ez nem egy, én úgy próbáltam megírni, legalábbis szándék szerint, hogy ezt falják az tehát hogy ez egy olyan történet legyen, ahol nem terheli meg őket az, hogy most ez egy történelmi tananya, ez nem az. Ez egy jó történet, és nem azért, mert én jól írtam meg, hanem mert az, ez egy jó történet. Úgyhogy én ezt látom, és aztán, hogy ha valakinek nem tetszik, szívem. Kutatásait során találkoztál avval, hogy a osztrák-magyar monarchia idején megpróbáltak minél több magyar történelmet, írásos történelmi anyagot felégetni. Csak az a lehet. Csak az. Hogyne. Mondok egy példát, amit szerintem nem hallottak, vagy nem tudnak róla. A Mátyásról van szó. Mátyás király Bécs elfoglalása után volt egy sokkal nehezebb ostrom, Bécsújhely ostroma, Wiener Neustadt. De hát azt is elfoglalta a Fekete Sereg, és ez egy sokkal jobban védett, hatalmas erődítmény volt. És Bécsújhely elfoglalása után ugye hosszú tárgyalások voltak, föladták, mert reménytelen helyzetben voltak, tehát mégsem nem tudta fölmenteni a várost. A magyarok elfoglalták Bécsújhelyet, és annyira nagylelkű volt Mátyás a bécsújhelyekkel, hogy kimondottan megszerették. Tehát olyan élelmiszert szállított azonnal, ajándékokat adott nekik. És rádöbbentek, hogy ez nem egy barbár hódító, hanem az egyik legműveltebb és leghumánusabb ember, akit ismertek. És állítottak egy lovasszobrot Mátyás királynak a bécsújhelyi templomban. És ez egy olyan lovasszobor volt, ez akkoriban divat volt, hogy nem kő, tehát kőből volt faragva, de a Mátyás ruháját adták rá. A Mátyás lószerszáma és nyerge volt a lószobron. Tehát ez egy felöltöztetett a kalpagja, tehát az eredeti, és ez évszázadokig ott volt a bécsújhelyi templomban. És az 1800-as években egy pápai legátus látogatott Bécsbe, meg elment Bécsújhelyre, és akkor már működött a Katonai Akadémia Bécsújhelyen, és annak a parancsnoka vizitált, megnézte, hogy hova fog elmenni. És ő akkor döbbent rá, hogy egy magyar királynak miért van lovasszobra a bécsújhelyi templomban. Hát ez egy barbár hódító. És elásadta a Katonai Akadémia udvarán Mátyás király lovasszobrát. Most a poén az, hogy ez most is ott van. Azt hittem, hogy átöltöztették. Nem, azt mondták, hogy egy katonának nincs keresni, tehát megvolt az ideológia, hogy mit keresni valójában egy katonának egy templomban, ez senkinek nem okozott problémát korábban. Eltüntettek ez egy kulturális érték. Most azért nekünk külön azért, mert Mátyás királyt ábrázolja, de ez egy 15. századi műemlék. Ezt eltüntették, elásták, ami számomra probléma, hogy azóta se jutott eszébe egyetlen magyar kultúrtörténésznek, művészettörténésznek, vagy bárkinek, hogy azt mondja, hogy
drága osztrák barátaim, ássunk már egy picit a kertben, mert ha nektek nem kell, mi szívesen elvinnénk haza. Tehát, hogy ilyen, tehát rengeteg ilyen van, és én azt, hogy az osztrákok ezt így tekintik, őszintén szóval meg is értem, a problémát abban látom, hogy itt nem volt senki eddig, hogy, és én megpróbáltam ennek utáni járni, hogy lehet, hogy az még ott van. Senki nem tudja, senkit nem érdekelt. És hát az írásos emlékek meg hát nyilván rengeteg, persze. Úgyhogy ez a folyamat, ez ismert. Igen, de azt is tudni kell akkor, hogy azért nem keresik innen, mert ők itt is itt vannak. Tehát köztünk vannak, Habsburgok. Tehát, ha tetszik, hanem itt mindenki mondhatja, hogy a kiegyezés az mire volt jó. Hát például arra, hogy minden összedőlhetett. Menj be a Pirisbe, nézd meg a romokat, egyáltalán romnak már kinéz egyáltalán az egész Pirisz, az Attila város, vagy bármelyik rész. Ez nem találsz meg semmit. De még mindig Habsburg hegemónia van, még mindig figyeljünk rájuk, becsüljük meg. Hát ez lett a vége. Egy rövid történetet, hogy elmondhatok, a fiunk egy göcendorfi Niederösterreich és Burgenland határán levő iskolába tanul, és a tanárnő egyszerűen pikkel rám, mert magyar. Ugyanezt tapasztalható a középiskolában, ahol párom lánya tanul, szintén az egyik két tanár tanítja nekik a németet, és az egyik tanár mondja, hogy egy évfolyamon három osztályban, és hogy a legjobb német nyelvtanból, a másik nem engedte, hogy ötöst adjon, hanem csak négyest, mert ő magyar. Hát erre csak annyit, hogy pár év múlva szerintem a Mohamed nevű diákok fognak pikkelni rá, mert osztrák. Úgyhogy... Addig, ha már nem lesz... Tehát ez a probléma meg fog szólni. Valószínűleg meg fog szólni, ez a jövünk. Mondja. Tehát ez a Hunyadi film, az van neked úgy leginkább képbe, vagy így célként, amiben gondolom a forgatókönyvét is annak te írnád, nem? Nem. Hát ezt egy stáb dolgozott rajta, én is úgy részt vettem a munkában nyilván, de ez egy más közeg. Tehát ez egy filmes közegbe kerül át, és a legfőbb probléma az, hogy 10 részes, tehát ez kb. 10x50 percet kell elképzelni. De 12x400 oldalról beszélünk. Tehát ebből rögtön látszik, hogy töredéke fog beleférni mindannak a tévésorozatban, ami a regényekben benne van. Ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag le kellett bontani, vissza kellett mindent bontani, a dramaturgiai szálakat, a karaktereket, és újra kellett építeni egy más méretben ezt a történetet. Tehát, és ebbe a pusztításban én nem akartam olyan mértékben részt venni, hogy én magam tegyem meg. Próbáltam segíteni, meg nyilván a korszakról, amit tudok, azt ilyen értelemben átadni, de hát ez 14 éve tart ez a folyamat. Tehát 14 év óta dolgozunk azon, és először még játékfilmbe gondolkoztak. Tehát elmondhatatlan mennyi forduló, hány újrakezdésen vagyunk túl, hány csapat dolgozott már ezeken a forgatókönyveken. Tehát nyilván figyelemmel kísérem, meg nyilván én nagyon várom, meg amit látok a elkészült dolgokból, az van. Mikor várhatom egyik részt bemutatni? Szerintem ez 24-ben, vagy 25-ben. Tehát még nyáron forgatnak. És ismert színészekkel? Hát azt hagyd mondjam el, hogy amikor először fölmerült az, hogy Hunyadi Jánost, hát ki fogja eljátszani Hunyadi Jánost? Ez csak magyar játszhatja. Én Franco Nero-ra gondoltam. De nem. Valóban ez egy számomra fontos volt, hogy magyar színész legyen, de őszintén szóval ismert magyar színészek közül én nem találtam el. Tudod, hogy kell magyar legyen. Olyannyira az, hogy a casting Budapesten nézte meg a színházakat. Először mondtam, hogy szerintem nem fogtok budapesti színészt találni, aki alkalmas erre. Erdélybe találtak. Székelyföldön. Akartam mondani, hogy hova kell menni. Három szék meg. Azt hagyd mondjam, és egy Gellért nevű fiú játssza Hunyadi János, szerintem fantasztikusan jó lesz. És amikor beszélgettem vele először, mondta, hogy hát ő mindig tudta, hogy
ez a szerep az övé lesz egyszer. Hát mondom, ez magabiztosság, ugyanis az édesapja harangozó, és minden nap délbe járt át vele, vagy sokszor ő is átment. Tehát ő a déli harangszót nem a tankönyvekből tudta. Szerintem ez egy olyan apró dolog lehet, meg lehet, hogy nem ettől lesz ő jó színész, de van, számomra van jelentősége annak, hogy egy ilyen magyar fiú fog játszani. Nem Hollywoodból hozunk valaki csodaszert, mert abból baj van mindig. Nem, én szerintem nagyon jó lesz. Egy brit például milyen jó lenne benne. Csodálatos lenne, vagy igen, vagy egy román színész esetleg. Trójai harcosnak ennek volt. Még annyit, hogy igazából egy dolog biztos, hogy én nagyon várom, azt nagyon remélem, hogy mivel tévét többen néznek, mint hányan olvasnak, hogy lesz olyan jó ez a sorozat, hogy kedvet csinál sokaknak ahhoz, hogy a könyveket elolvassák. Ebben ezen nagyon bízom. És lesz, hogy lesz. Fog menni? Nem. Nem. Szerintem a TV2-n fog menni. Igen. Azért kérdeztem, mert nekem is van egy, mondjuk az, tehát én egy nagy játékfilmet szeretnék majd összehozni, úgy, hogy ugye tudjuk azért, hogy milyen költségek vannak meg egyéb sztori, hogy maga az egy, de rajzfilmben viszont jók vagyunk nagyon. Abba is. Hogy maga az egész sztori, az egy rajzfilmként folyik, illetve akkor, amikor ilyen, tehát amikor átmegy a történet egy csomópontba, vagy egy sztoriba, akkor a rajzfilmből átalakul olyan filmé, hogy mondjuk ebben lesz sok csata, meg ilyesmi, természetesen hát annyi harcművész van Magyarországon, hogy boldogan eljátsszák ezeket a dolgokat, akár ingyen is. Tehát, hogy ott mind, amit mondtál is, hogy a román-román, az olasz-olasz, hát ebben a pék az pék, a harcművész meg harcművész. És akkor ez így folyamatosan, tehát ugye amikor egy, mit tudom én, tehát egy időpontot kell átkötni, az mehet egy jó rajzfilmmel is, vagy jóval kül, hát ebből valami... Az biztos, azt látom, hogy tehát laikusként, tehát én mindig szerettem a filmeket, nyilván rengeteg filmet láttam, de hogy azért ez egy pokoli nehéz ügy. És ami nekem a legnehezebb, hogy könyvet írni azért egyszerű, mert sok vita nincs. Tehát az olyan lesz, amilyenre én szeretném, hogy alakuljon a történet. Egy filmkészítés meg egy borzasztó nehéz műfaj, mert ezerféle érv, szempont, érdek, és ott mindig, azt el lehet képzelni, hogy az mennyire összetett feladat. Igazából ilyen szempontból ahhoz acélidegek kellenek, hogy azt úgy valaki végig, nem egy sorozat, egy film forgatását végig bírja kísérni. Ezzel kapcsolatban, hogy nem szeretik így, hogy piszkálgatjuk ezeket a dolgokat, ugye egyrészt én hallottam, nem is tudom kinek az előadásában is, és nagyon áll a sztori, hogy például a Artúr király az Attilának az egyik fia volt. Azon meglepődnek. Na most gyakorlatilag minél jobban kapargatják ezeket. Na most figyelj, néhány 50 év ide oda, tehát ez az biztos, hogy nagyon sok európai királyságnak az... Gondolkozzál-e, miért hiányzik az a pár száz év? Hát persze. Mert összefüggésekre derül fény, és nem igaz, hogy nincsenek leletek, azért... csak néznek, hogy hol vannak, arról nem mehetsz be. És a kutatóknak azért van marha nehéz dolga, mert ő a morzsákat próbálja összerakni, közben a hatalmas nagy darabok, azon ülnek azok, akik még annak sem ülnek, hogy a morzsákat össze tudod rakni. De miért tudod összerakni? Mert benned megvan az a képesség. Ő pedig azzal a nagy darabban rendelkezik, és nem győzi már rejtegetni. Hát ez az igazi gond. Csak egy mondat még, és hogy az egésznek az alapja. Arra kíváncsi lennék, hogy ugye amikor II. András Jeruzsálemben királlyá választották, akkor a pápa ugye nem először, vagy nem utoljára kiadta azt az ukázt, hogy a magyaroknak az írmondját is írtsák ki. Na most ez akkor, ugye? Hát ez 1200-as évek eleje. Nyilván ez megjelent valamilyen pápai rendeletbe, vagy valamibe. Tehát ez nem titok, hogy ez megtörtént. Ugye a II. András... Én nem tudok ilyenről, ezen is csodálkoznék, de szerintem nem menjünk bele, mert... Én azt kívánom, hogy olyan film legyen ez is, mint ami nagyon sok kinti film van, és én mindig mondom itt a saját videóimba is, hogy én a filmeket nagyon ajánlom. Mert a tartalmas filmek, attól tartalmasak, ne a szereplőt nézd,
azon egy kicsit gyönyörködjél, de utána engedd el, hanem a lényegét nézd, az üzenetét. És az igazi filmek mindig üzennek. A 20-30 éves filmek üzennek, hogy mi vagy ma, mi van ma, ott üzenik, csak nincs meg hozzá az ismeret. És azért kell elolvasni könyveket, meg előadásokat meghallgatni, hogy amikor látsz egy olyan filmet, akár dokumentumfilm, akár mozi, nagyjátékfilm, abban a pillanatban kinyitod a te könyvtáradat, és már bel is helyezed magad. Hát mind ilyen filmek ott vannak letéve egy csomó, megnézzük, és hát bár, azt mondjuk, hogy egy legutóbb mondtam is, hogy a Spielberg filmben, ami 2000-es vagy 2001-es, ott tudsz ennek benne a mesterséges intelligenciával, hogy mi lesz majd. Ma meg föl van háborodva a spottokon, hogy mit képzelnek. Spielberg 20 éve is megmutatta. De az igazi jó film az, ami később is beérik. Nem az, amelyiket megnézze, és már akkor elfelejtettem. Úgyhogy... Szeretnék kérdezni. A koronáról elsősorban, hogy ugye nem tudják, hogy honnan származik. De most új kutatások szerint állítólag Szkítiából származik a korona. Akkor még eredeti állapotban volt, persze az átlőtt alapítva. De nem erről akarok kérdezni, hanem arról, hogy nagyon nagy pénzért Mátyás visszavásárolta a koronát, és amikor a koronát, amikor megkapta, vagy nem véletlen adott ilyen sok pénzt érte, nagyon fontos volt neki, hogy ő tulajdonképpen adeptus, ő király volt. Azzá vált ezáltal. Van ilyen kutatás? Mátyás? Igen. És a másik az pedig, hogy a mindenkori magyar király volt az első apostol. És ő akkor tudta befesteni a feladatát, hogyha a koronával együtt ő az első apostol. Ez a mai napig így van, hogy tulajdonképpen a legfőbb magyar méltóság, tehát egyházi méltóság, az az első apostol mai napig, és a Szent Székben. Tehát csak politikából nem választják meg pápának, igazából magyar pápának kéne ülni a trónon. Hát én ezt a részét őszintén megmondom, nem ismerem. Amit tudok biztosan, ami Mátyást érinti, hogy ez az a korszak, amikor a korona már mást jelent, mint mondjuk az Árpádok alatt. Tehát amikor ellopják Visegrádról a Szent Koronát, és Ulászló királyt, Jagelló Ulászlót megkoronázzák Székesfehérváron. Nem sokkal azután, hogy a csecsemő 5. Lászlót is. De nem tudják, a Szent István Hermájáról levett koronával koronát. Tehát nincs Szent Koronánk. És tulajdonképpen ekkor tudatosul az ország vezetőiben, hogy mekkora érték a Szent, hiszen az lehet magyar király, akit Székesfehérváron az esztergomi érsek a Szent Koronával megkoronáz. És ekkor tudatosul az, hogy mennyire hiányzik. És van egy nagyon fontos tényező, kettő is. Az egyik az, ugye Vitéz János ennek a szellemi atya. Egy új gondolat jön be, ami ma a Szent Korona annak a elemi része. Addig a Szent Korona, illetve maga az ország az a nemességet jelenti. És Vitéz János hoz be két fogalmat. Az ő levelében van először az a szó leírva, hogy pátria, haza. Tehát egyrészt az, hogy a haza, az tulajdonképpen nem csak a területet jelenti, hanem sokkal többet. És ő mondja, ő fogalmazza meg először azt, hogy a Szent Korona hatalma az minden ország lakosra kiterjed. Tehát nem csak a királyra, az egyháza és a nemességre, hanem mindenkire, aki ebben az országban él. Ez a Szent Korona annak egy olyan nagyon fontos motivuma, ami nem egyből születik meg, ami egy folyamatnak a része. Tehát számomra ezért fontos, mert tulajdonképpen pont akkor tudatosul bennük az, hogy mit is jelent a Szent Korona, mi a szakrális jelentősége. És szerintem Mátyásnak ezért is fontos, hogy bármilyen áron visszaszerezze. Az apostoli királyság az egy más ügy szerintem, megvan a jelentősége, nem egyházi jelentősége, világi jelentősége van, itt az egyház és a magyar királyi hatalomnak egy nagyon fontos, nagyon, azt ritkán szokták egyébként pontosan pedzegetni, és évtizedekig erről nem is nagyon lehetett hallani, hogy miben mutatkozik meg a pápai hatalommal való viszonya, de van ebben van valami. Hát egy olyan festmény, az létezik, ahol a pápa részegysége meghajol Mátyás előtt. Nem, a pápa követe. Nem mindegy. Igen, Mátyás fogadja a pápa követét. De azért mondom, hogy ezek nagyon nem mindegy, az egy gyönyörű festmény. Van egy párja a Mátyás Bécs előtt.
És pontosan arról szól, hogy Mátyás király, amit mondtam példaként, hogy a pápa követével milyen vitája van. Szerintem a lényeg itt van, a pápa nem hajol meg egy király előtt. Tehát ez utoljára ugye a investitúra háborúk idején fordulhatott elő. De az, hogy Mátyás úgy politizál, hogy a pápával szemben helyezkedve, és például ugye elfoglaló, behódolnak Mátyásnak olyan olasz városok, amelyek a pápa fennhatóság alá tartoznak, az azt jelenti, hogy azért óriási feszültség volt, meg nézetkülönbség. Én engem igazából ebben a korszakban az érdekel, hogy ezek a viszonyok hogyan alakultak. Tehát, hogy egy olyan király, aki a cseh koronát is viseli, és ugye Mátyás német-római császári címet is szeretett volna megszerezni, akkor ebben a hatalmi játszmában tulajdonképpen az egyháznak milyen szerepe volt. Az tény, azt tudjuk, hogy ő azért az egyházi pozíciókat politikai szempontból osztogatja. Tehát csak egy utolsó apró morzsa, hogy hát azért az esztergomi érseki székbe odaülteti Beatrixnak a unoköcsét, egy gyereket, ugye, aki Mikszát a kis primás című regényben ír meg. Tehát, hogy azért ott nem mindig szakrális és egyházi okok meg szempontok működnek, hanem nagyon kemény hatalmi pozíció. És azt mondja, hogy már pedig a feleségem unoköccse lesz az esztergomi primás, kész. Nem érdekel, hogy a pápa ehhez mit szól. És meg is volt hozzá hatalma, hogy ezt megtegye. Hát azt én ma is látom a néhány dologban, hogy a rokonságom hol van. Ugye? Ma is látom. Egy kérdésem, lehet, hogy akkor ez az utolsó, hogy te a kutatásaidban, főleg, hogy Mátyáshoz érsz, hogy van-e már abba esetleg érzékelsz-e olyat, hogy van-e a pápaságnak köze ahhoz, hogy Mátyás meghaltott? Bécsújjelje. Tehát nem tudom, hogy jársz-e ott azon a részen, hogy a kutatásaidban, mert nekem olyan érzésem van, hogy hát a pápaságban sok mindenhez van köze, leginkább a magyar király halálához, legyen sokszor. Hát így meg Attilához is talán. Mondtam azt a példát, hogy azt nem, tehát semmilyen bizonyíték nincs arra, hogy a halálát mi okozta, ki okozta. Hát gondos kezeket. Az biztos, ugye ilyenkor azt érdemes vizsgálni, hogy kinek állt érdekében Huey Prodest. És azt gondolom, hogy ha semmiféle összeesküvés elméletet nem látunk benne, csak magát a tényt, hogy Mátyás, és egyébként a levelezésében is megjelenik az a gondolat, hogy elfogyott a türelme, hogy védjük a nyugatot, védjük Európát, védjük a kereszténységet, és ebbe bele fogunk pusztulni, és hogy elegünk van abból, hogy ehhez nem kapunk elég segítséget. Egyébként ő már inkább kapott, mint az apja, de sokkal többet, egy kicsit olyan volt most, bocsánat a profán hasonlatért, mint most az ukránok, hogy mindent követelnek, hogy ők most harcolnak, és minden. Mátyásban is volt egy ilyen vonás, az más kérdés, hogy talán azért ott több valós veszedelem állt a háttérben, és azt tudom, hogy az a gondolat mindenkori római pápa számára, hogy a magyar királyság feladja a harcot a nyugat védelméért, és egy az egyben ugyanis azt pontosan tudták, hogy a török és magyar közt van rokonság, tehát hogy ezek tulajdonképpen közelebb állnak egymáshoz egyébként minden szempontból. Hogy ott nagyon hamar megszületett egy olyan, és Mátyásból ki is nézték. Tehát se a jogellók, se a Habsburgok erre nem lettek volna képesek, de egy olyan barbárnak, akármennyire művelt volt, valahol egy barbárnak tartották, ő belőle kinézték, hogy képes lesz arra, amit fenyegetőzik. Tehát azt gondolom, hogy ennél veszélyesebb gondolat nagyon kevés született, mert ez gyakorlatilag azt jelentette volna, hogy abban a pillanatban a iszlám elleni védelmi front az 100 kilométerekkel kerül arrébb. És pont az otrantói ostrom bizonyította be, hogy a magyar katonai erő nélkül még Itália sem védelmezhető. Most abban a pillanatban a Habsburgok, ugye Miksa, még nem jön létre a nagy birodalmuk. Éppen azon dolgozik a Mátyás kortársa Miksa, hogy feleségül vegye a burgundiai hercegnőt, és így jön létre az a nagy birodalom, ami Spanyolországtól meg a tengeren, tehát így jön létre a nagy Habsburg, de még nincsen. És igazából ebben a pillanatban, ha Magyarország nem védelmezi a pápaságot, Itáliát és a német területeket, akkor elképzelhetetlenül nehéz lett volna onnan megvédni. És hogyha, tehát ez egy érdekes gondolati kísérlet, én nem, azért is mondtam példaként, hogy szerintem több köze lehet egyébként a halálához, mint szegény Beatrixnak a hatalmi dolgai, de
éppen ezért jó az irodalom, mert egy történész elvileg ilyenekkel, tehát egy történész ilyen nem is foglalkozhat, hiszen nincs rá semmilyen kézzel fogható bizony. Egy történész csak elvileg azzal foglalkozhatna, ami igazolható. De kell hozzá intuíciót megérezned, hogy ez igaz, és sugallatot ott van, ebben van a lényeg. Csak erről nem beszélnek. És ez olyan dolog, mint a, ha emlékeznek a Gárdonyi Gézának a láthatatlan emberére. Olyan. És van az a jelenet, amikor Attila készül a katalóniai csatára, tehát a Écius elleni nagy háborúra, és jönnek a segédnépek, meg a szövetséges törzsek a Attila táborába. És Gárdonyi Géza nem történész, ő probléma nélkül odaírja, hogy és jönnek a magyarok. Hogy ezek ilyenek, meg jönnek a nem tudom, sorra veszi azokat a törzseket, akik valóban ott voltak, meg népeket. És ilyenkor az ember azt érzi, hogy erre nincs bizonyíték, de a szívünk azt mondja, hogy ez így lehetett. Ez egy intuíció, ahogy mondod, és szerintem nagyon sok ilyen művészi intuíció, mint Gárdonyié, az egyszer eséllyel a tudomány által is igazolás. Szerintem lényeges része lesz az írásnak. Mert az összefüggések benned fognak kicsit kristályosodni. Mert kapsz anyagot, és akármilyen hidat jársz, valahogy nincs túloldala. És ez csak van egy híd, ami van, az az intuíció volt. Igen. És az, amit ha egy jó író, ha nem ír fölül, akkor olyan könyvet ad, ami már tankönyv. Egyébként a régészeknek is van ilyen. Tehát ez tudom, hogy valamikor azt mondja, hogy itt valami van. Itt ásunk, és akkor kiderül, hogy tényleg. Oda jön egy hivatalos, és az mindjárt ad be. És akkor onnantól már itt nincs semmi. Hát köszönjük neked, hogy nagyon szépen köszönöm a türelmeteket és a figyelmeteket.